azon jövendő kollégáinknak, akik a régészetet választják majd szakmaul és hivatásul, hiszen ez nem csak egy feladat és nem csak egy foglalkozás, hanem egy valódi hivatás. Én mindenképpen azt javasolnám, hogy vértezzék fel magukat a tudományos tudáson kívül még számos más képességgel vagy tudással. Ezek közé mindenképpen beletartozik az empátia és a tárgyalóképesség, hiszen ma már nagyon kevés az, hogyha valaki tudományosan le tud tenni valamit az asztalra. Ma már tárgyalni kell tudni beruházókkal, szerződést kell kötni, szót kell tudni érteni az ásatási munkásokkal, tehát egészen sokrétűnek kell lenni a kommunikációs képességeinek. Ezen kívül azt hiszem, hogy nagyon fontos az is, hogy több nyelven tudjunk kommunikálni, legalább 2-3 nyelv muszáj annak, aki régész szeretne lenni, vagy régészként szeretne dolgozni a jövőben. És mindenképpen fontos a fizikai erőllét és a kitartás, hiszen a régészeti feltárások egészen változatos körülmények között, különböző időjárási viszonyok között és különböző egyéb feltételek mellett zajlanak. És azt gondolom, hogy nagyon sok minden gyakorlatban lehet megszerezni, tehát az volna még a javaslatom mindenképpen, hogy aki régészettel szeretne foglalkozni, minél hamarabb keressen meg múzeumokat és kezdje beledolgozni magát a szakmába, hogy mire diplomát kap, addigra jó csomó mindennel tisztában legyen. A diploma érték. Válaszd a minőséget. Választ a Pázmányt!